Szeretettel köszöntünk mindenkit, akit élőben is megjelent a mai Rubikon intézeti beszélgetésre, és akik a internet nyilvánossága előtt követik, vagy követni fogják majd a beszélgetést. Ez a Rubikon intézet soron következő esti beszélgetése. Mai témánk a kékcédulás választások. A cím úgy szerepelt, hogy a kékcédulás hadművelet 1947. És meghívott vendégünk első körben Szerencsés Károly tanár úr volt, betegsége miatt lemondta, de hál' Istennek intézetünk olyan jó helyzetben van, hogy a Gyarmati György tanár urat, aki az Állambiztonsági Szolgálatok Történeti Levéltárának nyugalmazott főigazgatója, meg tudtuk hívni, és elfogadta a meghívásunkat. Nemrégiben adta ki intézetünk a kötetét is, a Rákosi rendszerről szóló, Rákosi korszakról szóló kötetét, úgyhogy azt gondolom, hogy igazából kezdettől fogva vele is egy hasonló beszélgetést kellett volna már megszerveznünk, és erre most sor is került, és bele is csapnánk akkor a történetbe. A első kérdésem, vagy talán téma, amit érdemes lenne megbeszélnünk, hogy itt ugye 1945-ben készült, vagyis volt egy választás, ahol megválasztották a nemzetgyűlést, és 4 éves mandátummal választották meg a nemzetgyűlést. Ehhez képest 1947-es választás a beszélgetés címe. Tehát talán ki kéne térnünk a körülményekre, tehát miért kell 47 nyarán egy választást tartani, aminek ugye egy eléggé gyenge kis gazdapárt van már 47 nyarán, ami neki fog menni. Tehát ezzel kapcsolatban volna az első kérdés vagy felvetés, hogy a választásoknak hogyan is nézett ki az időszerűsége, vagy miért is került rá sor 2 évvel a 45-ös választások után. Szeretünk választani. De hát, bocsánat, csak a bemutatáshoz, meg a felvezetéshez ide kapcsolódik. Hát, ha itt volt a Szerencsés Karcsi, akkor én mit keresek itt? Hát önmagán van erről a témáról egy külön kis könyvecskét is írt, úgyhogy... Csak lett volna itt a Szerencsés tanár úr, kórházba került sajnos. Ó, bocsánat, elnézést nem tudtam. Csak azért kérdezem, hogyha... Ha ő volt itt, akkor ő ennek legalább olyan hozzáértője a Rákosi korszakról, meg most már Háner Péter tessék kérdezni, mert hát ő jobban tudja, mint én, mert én megírtam, vagy 15 éve azt a könyvet, ő meg egy fél éve ezelőtt írt róla, hogy olyan szívhez szóló ismertetés, jobban tudja, mint én. De akkor rátérve a... kérdésre. Ezt mondtam neked, én azt hittem, hogy levizsgáztathatom a közönséget ezzel a kérdéssel, ugye, hogy hát miért kell nekünk 2 évvel a 45-ös után, választások után újra választásokat tartani. Kicsit cinikus vagyok azért, mert úgy állt a helyzet. Ha egy kicsit társszerűbb akarok lenni, akkor azt mondom, bocsánat, lehet ott hallani, vagy jobban ki kell nyissam. Értettem? Nem. Nagyot halló ember azzal kompenzál, hogy halkan beszél. Mármint az én vagyok. Tehát azért, mert az 1945-ös választásokat a kommunista párt, azt kell mondjam, hogy óriási fiaskóként élte meg, csak egy idézet, ez, ha nem pontos, akkor majd, de ezt még talán pontosan is tudom. 1945. szeptember 10-én, tehát a november 4-i választások előtt, illetve ne felejtsük el, azt még megelőzte, mondom, hogy úgy szeretünk választani, ugye az október 4-i úgynevezett nagy budapesti helyhatósági választás. Rákosi Mátyás egy összevont választási értekezleten szeptember 10-én teljes szerénységgel jelenti ki a szónoki emelvényről. A munkáspártok lenyűgöző győzelme előre vetíti árnyékát. Ezt az idézetet visszakereshetik, azt hiszem úgy így hangzott el. Hát ehhez képest
45. november 4-én valahogy nem jött össze ez a lenyűgöző győzelem még a szozdemekkel együtt se. Ebből következett az, hogy itt majd megfognak a dátumba, mondjuk 1946, február 10-e környékén, már ha jól emlékszem, 10 napja éppen ugye köztársaság vagyunk. Rákosi Mátyás, ezt nem választási beszédben, hanem szűkebb, a Magyar Kommunista Párt központi vezetőségének egy akkor csak sajtó, tehát nem nyilvános, nem lehettek ott úgy. Értekezletén pártfeladatként jelölünk meg, idézem, a független kisgazdapártot elemeire kell bontani. Mert ugye a független kisgazdapárt, bocsánat, ezt meg ne sértődjenek, mindannyian kórusba tudják mondani, a 45. november 4-e választáson abszolút 57%-os győzelmet ért el. Magyarán, hát akkor mégis csak provokálhatom egy kicsit az ittülőket, hát 57%-os győzelemmel, ha akarom, hát egyedül is kormányt alakíthatott volna. Miért nem alakított? Uram, már is van egy piros pontja az évvégi szemináriumi jegyhez. Meg ne bántódjon, hogyha már diplomája van belőle. Már tessék? Jó. Nem, erről van szó. A Szövetséges Ellenőrző Bizottság felszabadított Európa kartában, felszabadított minden nem fasiszta, demokratikus párt koalíciójával hozandó létre, megtartandó választások után, ha úgy tetszik, a háború utáni újrakezdés parlamentjei, illetve kormányai. Magyarán, a már ugye mindannyian tudjuk, megint 1944-ben létrejött éppen karácsony előtti napokban ideiglenes nemzetgyűlés, illetve ideiglenes kormány, az már ebben a koalíciós felállásban működött, de miután ez csak idegen volt, vagy ideiglenes, ezt is tudják miért, mert hát gyakorlatilag, meg azt mondanám, hogy igazából a Dunántúl, de még inkább, vagy a Dunától innen, és főleg a Tiszától keletre lehetett még csak választani. Hát választási gyűlések kapcsán megmondták, hogy kit fuvaroznak a Vörös Hadsereg dzsipjei Debrecenbe az ideiglenes nemzetgyűlésbe, és össze is jött a nemzetgyűlés, megcsinálta a fegyverszüneti szerződés megállapítását, elkezdődött a kormány, de ez csak egy fél parlament volt, így mondanám, majd ugye májusban és július végén kiegészítik a ideiglenes nemzetgyűlést az úgynevezett, mondjuk így egyszerűen dunántúli képviselőkkel, és akkor a szeptemberben tényleg összejövő ideiglenes nemzetgyűlés elfogadja a 45-ös választási törvényt, ennek kapcsán rendezik meg 1945. november 4-én az első, tényleg, az minden, amit ilyenkor el szoktak mondani, mert lesz általános, titkos, egyenlő, nem tudom én, nőkre is terjedő, nem tudom én micsoda, választások voltak, annyi megszorítással, ugye, hogy háborús bűnösök, illetve azt mondanám, hogy a bíróság elé szántak előző időszakban való tevékenységeik alapján, ki voltak zárva a választójogból, és ha akarom, nem voltak kizárva a választójogból, de hát nagyon sokan nem szavazhattak még, ne felejtsük el,
a magyar férfi választókorú férfi lakosságnak, azt mondanám, hogy az egynegyede a Szovjetunióban, az egynegyede meg még nyugati fogságban van, tehát ilyen értelemben, akiknek lett is volna választó, hogy még nem voltak abban a helyzetben, ez majd 45 után szintén, egy, bocsánat, 47-ben egy érdekes történet lesz, de eljutottunk oda, vagy ha úgy tetszik, visszajutottunk, hogy a kommunista párt az itt levő szovjet irányítású szövetséges ellenőrző bizottsággal és ugye az itt állomásozó szovjet hadsereggel a háta mögött, ha úgy tetszik, formális és informális és nagyon komor támogatásával, hogy csak egy dolgot mondok, ha most végignézik, hogy milyen arányban vannak plakátok, a korabeli papírkontingenst, hogy így mondjam, bocsánat, ez egy sajtópapírkontingens, azt mondanám, azok tudtak megjelenteni, akiknek a Szövetséges Ellenőrző Bizottság kiutalt annyit, vagy garantált annyit, hogy jó, ti napilapként, ti hetilapként, ti egyéb kiadványokra ennyit kaptok, hát, hogy fogalmazok, nem egyenlő arányban részesedtek a kampányban résztvevő pártok. Az akkori kötött vagy zárt papírkontingensből, és ez is, vagy ez is közrejátszott abban, mint az is közrejátszott abban, azt kell mondjam, hogy fél év alatt Kádár Jánosnak van egy visszaemlékezése, hogy hát igen, 1944-ben, ugye a nyilas megszállás után. Hát 70-en, de az is lehet, hogy 100-an voltunk a kommunisták magyarországi pártjába. Na most ezt csak azért mondom, mert 1945 nyarára 500 ezres magyar kommunista pártagságot számolnak el. Az egy más kérdés, gyönyörű, szép, aranyos leírásokat talál az ember idénként. Hát most már 90 után nyilvánosan is, már mint megjelentek, régen a levéltárakba elhelyezett visszaemlékezésekbe. Úgyhogy hát van, volt akinek 3-4 pártagsági tagja, a fene tudja, hogy melyik mikor jön jól. Nem, tényleg erről van szó. De ezzel együtt a kommunista párt elérte a maga 800 ezer szabadó bázisát, a kisgazdapárt meg ehhez képest, korrigálhatnak a kollégák, látom annak őket, 2.140.000 szavazatot, ha jól tudom, valahogy azon a környéken, kapott, nem most hát ehhez képest, ugyanennyit ért el egyébként, ugyancsak 17%-ot, egyik 17, egy másik 16-9 a Szociáldemokrata párt hozott egy 5,7%-ot a Nemzeti Parasztpárt. Ezek mind a kormánykoalíció pártjai, és ők vidáman és vitézül együtt kormányoznak a kisgazdákkal, ugye már 45 elejétől, közben annyi változás van, ugye, hogy a nemzetgyűlési választásokat követően megválasztott természetesen a parlamenti többség pártjából Tildy Zoltán miniszterelnököt. Ugye 2 hónappal később jelölik köztársasági elnöknek, és ugyanilyen, vagy így a helyére az átalakuló új kormány 46 februárjában Nagy Ferenc, ha mindenki tudja a nevet, miniszterelnök lesz. Még azért hozzáteszek egy nevet, mindjárt megüt a guta, még haza is tudott jönni 90 után, és a nemzetgyűlés elnöke is kisgazdapártvi lett, tehát azt mondanám, hogy a Varga Béla, tehát úgy mondanám, hogy a úgynevezett közjogi méltóságokban ilyen értelemben, ha úgy tetszik, megvolt a győztes párt reprezentativitása. Ha a különböző
ugye önkormányzatokban, a kormányzat összetételben már csak fele-fele arányban, egyedül a Tildy Zoltán, vagy később a Nagy Ferenc, az ő miniszterelnöki szavazatával volt csak többségben a különböző egymás után megalakuló kormányokban, tehát azt mondanám, hogy 9 kisgazda és 9 másik valamilyen, tehát szociáldemokrata, parasztpárti és kommunista volt a delegált miniszter, és ezekről kellemes pártközi harcok közepette, hát tényleg hol konfliktusosabban, hol szerényebben döntöttek. A belügyminiszternek kezdettől kezdve természetesen kommunista pártinak kellett lennie, a népírók szerelmesei azok mindközben kiaválnak, hogy igen, az Erdélyi Ferenc volt az első belügyminiszterünk, de hát 44 decemberében már ő is gyorsan úgy gondolta, ezt annak idején úgy hívják, mindenki tudja megint kórusba, kriptokommunistaként már ő belépett a kisgazdapártba, hozzáteszem a csúnyát mondtam a Nemzeti Parasztpártba, mármint a Nemzeti Parasztpárti tagként belépett csendben a kommunista pártba is, de hát ugyanezt elmondhatjuk Kisgazdáknál, Dobi Istvánról, Kossa is, Ortutai Gyuláról, és még nem tudom, biztos tudom még tovább sorolni. Magyarán a dolog úgy áll, és ennyivel leegyszerűsíteném a történetet, hogy a 45-ös választásokat követően kialakul egy választási reprezentáció szerinti meglehetősen stabil kisgazdapárti többség, ám a hatalmi ágok másik meghatározó vonulatában, amit úgy írunk, hogy a végrehajtó hatalom ugye kormányzati szinten, önkormányzati szinten a főispánok, polgármesterek, jegyzők körében, és a különböző minisztériumi kultpozíciókban kezdettől fogva egy egyértelmű, így mondanám, baloldali többség van, hogy a baloldali többségünk értelmezhető legyen, ugyanazután nem sokkal, hogy előbb említettem itt, 46. februárjában a Rákosi kijelenti, hogy a szociáldemokrata pártot, kisgazdapártot elemeire kell bontani. Egy hónapra rá a kormánykoalíció nem kisgazdatagjai, tehát a Nemzeti Parasztpárt, a Szociáldemokrata Párt és a Kommunista Párt, a Triász megalakítja az úgynevezett baloldali blokkot. Innentől kezdve, és akkor kitérő, de csak egy fél perces, innentől kezdve gyakorlatilag a köztársaság kikiáltása óta. Én azt mondanám, ezt inkább politológusok szokták használni ezt a fogalmat, de alkalmanként időnként már bizonyos kormányszerkezetekben a dualizmusra korban is használták. Na, én ezt a fogalmat használom, azt mondanám, egy duális állam képződése, egy duális államszerkezet működik. Hogyha úgy tetszik, duális intézményi szerkezetben működik a magyar köztársaság megalakulása óta. Abban az értelemben, hogy a parlamenti kisgazda többséget rendszeresen, állandóan, folyamatosan pártközi konfliktusok sorával ellensúlyozni tudja az úgynevezett baloldali blokk pártjainak,
a végrehajtó hatalomban, tehát erre mondom azt, hogy duális szerkezet, végül is azért nem mondok patthelyzetet, mert a már többször említett pártközi értekezleteken végül is mindig jutottak valamilyen egyességre. Misi most akarja megkérdezni, hogy mi az a franc, mi a franc az a pártközi értekezlet. Jó, nem, ne haragudj, csak akkor kérdezd meg egy egész mondatban, mert én akkor addig tudok. Nem, addig én tudok. Nem provokálni akartalak, csak egyszerűen nem tudom, hogy meddig járthatatom én a számot anélkül, hogy akár a közben. Nem úgy értem egy-egy kérdés között. Én azt gondolom, nagyjából ennek a kérdésnek az időkeretét már kimerített. Jó, akkor mindjárt ugrok, de mondtam, ezzel ugyanis átvezetem a történetet. Amit még én mindenképp szeretnék fölvetni, hogyha a 47 nyári eseményekre koncentrálunk, hogy tehát addigra a leszalámizott kisgazdapártból, de még mindig Tildy Zoltán, mint köztársasági elnök, hogyha arra a szerepre is ki tudnánk térni, hogy ő azért köztársasági elnökként az áldását adta erre a 47-es választás kiírása. Sőt, ha jól tudom, akkor kisgazda képviselőket, pártai tivadarékat jobb belátásra is bírta, hogy ne békétlenkedjenek, vagy szervezkedjenek a kisgazdapárton belül szemben ezzel a kezdeményezéssel, mert akár a nem jelölik őket képviselőnek, és akkor megnézhetik maguk. Jó, meg hát megint azt mondom, hogy 46 májusától már 60 képviselő ki van zárva a kisgazdapárt. Bocsánat, 21 képviselő. Tehát tulajdonképpen a kisgazdapártnak ez a megrokkanása, illetve a szociáldemokratáknak az együttműködése. Ezt akartam kiléptetni, vagy ezt akartam kibontani, bocsánat, a pártközi értekezletről. A pártközi értekezlet arról szól, hogy azt mondanám, hogy egy teljesen normális, ha akarom, informális, ha akarom, koalíciós kormányzás esetén evidensnek tekinthető, nem formalizált politikai fórum, hogy kérem szépen napirenden levő kérdésekben, amennyire lehet, koalícióba vagyunk. Sokszínű ez a koalíció. Ne a parlament nyilvánossága előtt tépkedjük már egymás haját, bár akkor még, ha jól tudom, Magyarországon nem volt televízió, tehát nem lehetett volna nagyon jó felvételeket csinálni, hanem jobb lenne a fontos kérdésekben megegyezni előzetesen, és ennek megfelelően azt mondanám, a parlamentben már egy kulturáltabb, de nagyon fontos volt, hát a háborús szétverés után nem tudok más mondani, működő képesség kellett tenni az országot, nem csak újjáépítésben, jóvá tételben, azt mondom, a napi ellátásban, a termelés újraindításában. Magyarán szériában jöttek, azt mondanám, a naponta megoldandó kérdések, és ennek a faramisziusága, mert állandóan már a szétvert kisgazdapárról beszéltél. Hagyj metéljem még két percig ezt a, egy év alatt két percig ezt a pártot. És ennek volt, ha úgy tetszik, azt mondanám, hogy intézményesült formája a pártközi értekezlet, a kormányülések mellett, a parlament ülései mellett a kormánykoalíció pártjainak vezető személyiségei rendre összejöttek. Volt úgy, hogy hetente, volt úgy, hogy a nagy volt a válság hetente többször is, és egyeztettek. Csak hogy, már mint hogy mi vezet a kisgazdapárt, már azt használtad egyszer azt a fogalmat leszalámizásához, ha jól emlékszem. Nagyon. Tudja, történész utólag mindig nagyon okos tud lenni a múltat illetően, csak a kortársak, hát, hogy mondjam, bizonytalanok időnként, akár informáltak, akár nem informáltak. Nagyon egyszerű. Azt mondtam, hogy belügyminisztérium a
kommunista párté volt, és ott már, és 45 februárjában élik, hogy véget érnek a tankok, vagy mi a budapesti harcok, 3 nap múlva feláll a budapesti rendőrfőkapitányság politikai rendészeti osztály, akkor még úgy hívták, a Péter Gábor vezette, de már akkor is ő szervezte és vezette AVH-t. Ennek a akkor még PRO, bocsánat, csak ezzel találkoznak inkább a későbbiekben ezen névhez kapcsoltan. Ennek az a dolga, beépül a különböző pártokba informátorokkal, egyébként időnként vezető pártagok is a többi pártból, és pártközi értekezletről beszélek. Holnap pártközi értekezlet. Csak azért mondom, mert őket is már. A Jóskával meg a Háner Péterrel mi vagyunk most a Kisgazdapárt választmányának néhány vezető személyisége. Hát este 8-9 körül megegyezünk végre, hogy holnap mit fogunk képviselni, mondjuk, azért mondom így, mondjuk, az úgynevezett B-lista kérdésében a pártközi értekezleten. A B-lista azt jelentette, hogy közalkalmazottak esetében mindannyian tudják, a háború alatti politikai magatartását úgynevezett igazoló bizottságok, illetve később B-lista bizottságok felülvizsgálták, és döntéstől függetlenül maradhatott, feddéssel maradhatott, nem maradhatott, elbocsájtották, sőt, még bíróság elé küld. Na most mi kialakítottuk az álláspontunkat hárman? A Jóskával igen, csak este 11 órakor, ezt már tudja akkor egyébként az Ötvös utcából épp az Andrássy út 60-ba átkerülő Péter Gábor, éjszaka megírja a jelentéseit az aznap történt fontosabb a pártvezetést érdeklő eseményekről. Holnap reggel 7:30 a politikai rendészeti osztály úgynevezett információs jelenségei landolnak az ekkor hivatalába érkező Rákosi Mátyás, egyébként formálisan miniszterelnök helyettes asztalán, és ő tudja reggel 7:30 és 3:48 között, hogy akkor hogyan is kell majd megszólalnia a mondjuk 11 órakor kezdődő pártközi értekezleten az információk birtokában. Azt néhányan leírják, az egyik egyébként a Kovács Béla, a másik Veres Péternek valamelyik famulosa, hogy igen, de hát előtte felhívta a Rákosi Mátyás a Veres Pétert, utána egy fél órával később felhívta a Szakasi Csárpádot, hoho, elvtársak az úrban, akkor még uraknak zavarították egymást, csak a pártagok egymás között, a Rajk László még letartóztatásáig, belügyminiszter úrként szerepel egyébként a megszólításokban, de egyszerűen előtte egyeztetik, hogy mi lesz a baloldali blokkállás foglalása. A baloldali blokkállás foglalásával ezt mindenki kifejti a délután. Vagy mit mondtam, Jóska, 11-kor kezdődött a pártközi értekezletünk? És akkor ott jönnek nekünk szembe a kommunista delegáltak, ugye Farkas Mihály, vagy a Révai, vagy a Gerő, vagy a Rákosi, nem mindegyik egyszerre, általában két-két vezető, a Veres Péter, vagy az Erdei Ferenc, a Szakasi Csárpád, vagy a Marosán, hogy ne hagyjuk már ki a szociáldemokratákat se. És akkor mindenki, és jó, kérem szépen, na de, hogy mi szerepeljen a B-lista rendeletben. Hát azt akkor kérem szépen a fő vonalait, az irányát szavazzuk le. Mi történik? Jaj, hát itt nagyon éles vita alakult ki közöttünk, hát egy koalícióban.
Tertársaim az Úrban, akkor szavazunk. Legyen már mind a két helyről két ember, már mint a koalíció pártján. Jó? Van két kisgyök, az a szavaz, mert a Kovács Béla egyébként a legaktívabb és a legkarakánabb kisgazda politikus volt, bocsánat, már mint az ilyen pártközi hátrullódásokban. Már meg is van a kisgazda pártnak két szavazata. Hát véletlenül a Rákosi meg a Gerő együtt szavaz, az Erdei meg a Veres Péter együtt szavaz, a Szakasics meg ide tessék még egy újat nekem oda tenni. Mi történt, tertársak? Hát a legdemokratikusabban eldöntöttük, hogy hogyan, milyen irányba oldjuk meg ezt a kérdést. Nem, de bár. Négy nap múlva megjelenik a erről szóló, bocsánat, tessék végignézni a parlamenti anyagokat, az erről szóló miniszterelnöki rendelet. Kinek az aláírásával, Jóska? Igen, Nagy Ferenc aláírásával. Magyarán azért mondom a kulcs, és ez így megy, amikor nagy konfliktusok vannak, ne felejtsék el. Áprilisban, májusban, júniusban azért függesztik fel, tehát minden hónapban koalíciós és kormányzati válás 40. Mert hogy kezdődik a párizsi békeértekezés, nem úgy nézem már ki Magyarország, hogy állandóan csak a konfliktus hírek mennek ez aztán születnek egy terüka, de vagy születik Tildinek a kis, mondja már Szentendre, után megyünk tovább, még Szentendre után a következő, Leányfalu, ez Tildik Leányfalu nyárról születik egy pártközi megállapodás, felfüggesztjük a párt, és főleg annak a nyilvánosságban való pertraktálását. Nem veszekszünk most egy ideig, mert akkor nagyon rossz színben tűnünk fel Párizsba. Szeptember 10-ig tart, szeptember 29-én 46-ban vagyunk. A kommunista párt országos értekezett, vagy első kongresszusa azonnal újra fontolkinnak, és megy végig decemberig tovább a koalíciósba. De közben kormányozni kell, és rendre születnek olyan kormányrendeletek, amelyeket a kisgazdák adták, írták alá, amivel a kisgazda párt és a kisgazda párt szavazóbázisa nem ért egyet. Azok természetesen a reakciósok olyan szintig, hát a 46 tavaszi választáson felszólítja a baloldali blokk a kisgazda pártot, hogy ők 60-at akarnak, 60 képviselő zárják ki a pártjai sorából, mert azok reakciósak. Na most 60-at nem 20-at végül is kizárni, illetve ki is lépnek néhányan a formai kizárás mellett. Visszatérve úgy kormányoz a koalíció, hogyha akarom, a kisgazda vezetésű kormány egy jó éven keresztül, hogy gyakorlatilag azt mondanám, a parlamenti kisebbség politikáját prezentálja kifelé. Hát ez elégedetlenséget teremt, vagy mi, vagy nem. Egy-két alkalommal volt az tényleg, hogy szó szerint, vagy mit tudom én, épp a 46-as Bélista kapcsán, leszavazták a belügyminisztert. Annyit bélistáztak 47 nyáján közalkalmazottakat, hogy elkezdett megbénulni a közigazgatás. A dolog arról van, hogy a bélistások helyére Rajk László belügyminiszter, az legutolsó jegyzőig a személyi kérdés, mármint a falusi jegyzőig kezében tartva, az elbocsájtott, itt be kell vonni még egy dolgot, ugye a koalíció pártjai és a szakszervezetek képviseltették magukat. Bocsánat, mi történt a Bélista bizottságokban? Még egy tényezővel erősödött meg a baloldal,
Ennek eredményeként elbocsájtottak egy nagy csomó, egyébként is a helyi apparátusban kisebbségben lévő kisgazda képviselőt. Ez nem lett volna magában baj. Megbénult a közigazgatás. Gyorsan kitalálják 46. augusztusában a, minek hívják ezt, a Bélis televíziót, aminek fejében a belügyminiszter az elbocsájtott Bélis tartottak helyére beépít egy nagy csomó 3 hetes vagy 3 hónapos közigazgatási iskolát végzett baloldali fiatal kommunista gyereket, még inkább hallatolódik el, még mindig nem érzi magát elég erősnek a kommunista párt ahhoz, hogy így azért fokozatosan érvényesíti hatalmát, ezért 1945-ben itt már jöhetnek a pártaiék, 45 decemberében egyszerűen kitalálják, mindenkinek tudja a kulcsot, az úgynevezett köztársaság ellenes összeesküvést. Ugye? 47. februárra várunk, mindjárt írnánk alá a békeszerződést. Jaj, de jó, hogy itt vagyunk. Meg ne sértődjenek a háziak, és azt mondanám, kocsmába. Akkor még úgy hívták Pesten. Kérem szépen kávéházakban, megint azt mondanám, hogy ott egy csapat, ott összejövünk. Gyerekek, már csak 3 hónapig kell kibírni. Aláírják a békeszerződést. Fejezd be, Jóska, a mondatot. Köszönöm szépen. Minek hívtatok engem ide? Hát tudjátok a történelmet. Kivonulnak a szovjet csapatok, és akkor végre, hát talán tényleg lehet úgy működni, hogy a többségi erő akarata érvényesüljön. Nagyon jó. Igen, ha tesszik, 47 tavaszán elkezdett volna erre játszani az ország. Azt nem tudhattuk, hogy különböző okokból, most ebben nem megyek bele, arról volt 2 éve is, meg most jelenne meg szintén egy könyv, ugye a második Trianon kérdőjellel a párizsi békeszerződés környéki ügyekről, de a lényeg az, hogy szó szerint kitalálják a köztársaság ellenes összeesküvést, és azonnal Rajk László Szabad Nép január 10, mármint 47 anyán, és abban kérem szépen vaskosan benne vannak a kisgazda párt képviselői, vezető, tisztségviselői, és nem tudom én micsoda, kitalálnak egy összeesküvés, hogy a kisgazda párt ellen, és ezt tisztelettel jelentem végig is veszik. Hát vannak közöttük képviselők is. Hát, ha egy képviselő balhéba kerül, akkor a parlamentnek dolga van. Mi a dolga? Mindannyian tudják. De, hogy is nem kedves, tudja. Ki kell adni mentelmi jogát, fel kell függeszteni, hogy ellene a vizsgálati jár. Nagyon jó. Kiadnak egyébként a pártait, és alá, tehát nem tőlem én kicsit kiadni. Amikor a főtitkárukra került a sor, Rákosi Ékezt követeltük, az előbb már mondtam, jó van, kérem szépen, na de hát ezeken az összejöveteleken időnként megfordult Kovács Béla is, most majdnem Varga Bélát mondtam helyette, megfordult Kovács kisgazdapárt főtitkára. Frankó, bocsánat, nagyon karakán, tisztes, földműves ember, pécsi valaki esetleg ugye Patacsról, mármint Pécsnek akkor egy, mondanám így, elővárosa, kicsit cinikus vagyok Óbudáról, mármint a Peste viszonylatot akarok mondani. Tisztes, rendességes, gazda ember, mindenféle agrártanfolyamokat elvégzett, aranygalában, mert 2 világháború között volt. Közben a szintén Baranyai Nagy Ferenccel együtt elkezdik építeni, ugye a 30-as évek nagyjönségen kisgazdapártot. A lényeg az, hogy na ne, álljon meg a menet. Hát Kovács Bélát nem adjuk ki. Semmi gond. Megint hol vagyunk? Pártközi értekezlet. 47. február 20-án. Jó? Rendben. Pártközi értekezlet. Kovács Béla mentelmi jogának fenntartása mellett Fejfel Zoltán ügyvéd, később pártelnök jogi képviseletével
bevonul az Andrássy út 10-be, és mentelmi jogának birtokában azért kikérdezi Jóságos Péter Gábor. Gyönyörű, tökéletes, bemegy reggel a 10-ről, 1:30-kor kiengedik, azonnal hívja Nagy Ferencet, tildi, kijöttem, még délután egy kicsit vissza kell mennem, mert azt mondta, hogy folytatni akarja, de megvan a beszélgetés. Mindenki tudja ezt a napot. 46. február 25. Csak azért mondom, mert most már az iskoláknak is elő van írva, hogy a diktatúra napja, vagy nem tudom, mire neveztük. Tessék? Kommunista áldozatok emléknapja. Kommunista áldozatok emléknapja. Kommunizmus áldozatok emléknapja. Azaz. Na, ez február 25. Ekkor délután visszamegy, fejfelvenk dolga volt, kicsit később akar bemenni érte, őt már nem engedik be, de hát kérem szépen, hát itt van Kovács Béla, én vagyok a jogi tanácsadó, de Kovács Béla már nincs itt, ott, hogy nincs itt. A szovjet katonai szervek Kovács Bélát letartóztatták és elhurcolták. Hát ez volt az úgynevezett Kovács Béla, egy kulcsemberét. Ha nem ment belső keretek között, hát akkor a nagy testvér segít, ugye nem, a nagy testvér nem csak figyel, hanem nagy testvér segít. Elhurcolják Kovács Bélát, rendben van, utána következik Kovács Béla, és megindul a per. 1946 vagy 47 májusában, tényleg megválasztása után másfél évben, a Nagy Ferenc azt mondja, hogy kimegyek Svájcba, lenne némi elintézni valom, kint van Svájcba. Amíg ő kint van májusban Svájcba, addig a szovjet katonai szervek vizsgálati anyagait véletlenül átküldik a magyar kormánynak, Rákosi Mátyás miniszterelnök helyettes kezére, amiben azt olvasra Rákosi Mátyás, hogy nem csak, hogy Kovács Béla részt vett a köztársaság ellenes összeesküvésben, de még Nagy Ferenc miniszterelnök is tudott róla. Mondom, tudott róla. Hó, hívják meg. Na, gyűjjön már haza Svájcból, aztán tisztázza magát. Hát ilyet vallott a maga párttársa. Hát, hogy mit vallott, mit nem, amiként életben maradt, hazajött, akkor megírhatta, hogy nem. De hát hallottunk már fake news máskor is a világtörténelemben. Visszatérve ezek után Nagy Ferenc körülbelül felmért, hogy mi vár rá, és úgy döntött, hogy akkor inkább kint marad, mert hogy nem akar. Amikor ez megtörténik, lemond március 30, május 31-én, 5 nap múlva a kisgazda házelnök, Varga Béla, azt kell mondanom, még hagyták, hogy kimeneküljön, ezzel is tovább gyengül a párt, bocsánat, szintén kimenekül az országból. Elnézést, Kovács Béla letartóztatva, Nagy Ferenc emigrációba, elmenekült a reakciós, az amerikai imperialistákkal tárgyalni, Varga Béla házelnök nincs, és elértünk végre a választásokhoz. Kérem szépen, hiába másfél éve alakult, meg mennyi a kormány, oly miért, és tényleg összeomlott a párt, ekkora tényleg összeomlott a párt, kulcsvezetői, ellehetetlenítve, vagy kiiktatva a magyar politikában. Hát oly mértékben változott meg a parlament erőviszonya, és hogy kérem szépen még az országot is elhagyta a miniszterelnök, hogy nincs más előre, mint új választásokat kérni. Odáig már el is jutottunk, hogy miért van 47 augusztusában választás. Picit megragadnám a szót, csak mert nagyon fogytán van az időnk, amire mindenképp ki kell térnünk a törvény, az ellenzékről néhány szó, Súlyog Dezsőről, meg Fejfer Zoltán, és a függetlenségi pártnak a hihetetlen karrierjéről egy hónap alatt, illetve magának a szabadságpártnak az ellehetetlenítése. Ha lehet, kérnem, akkor viszonylag röviden, mert aztán maga a választás is még a témát jelentené, valamint utána a függetlenségi párt szavazatainak. Jó, hát új kormánynak kell alakulni, bocsánat, tehát a miniszterelnök, a Dobi István vezetése új kormány alakult,
akkor nem tudom azt a kaján részletet elmondani. Tillinek a lemondó levele nem érkezik meg május 31-e, amikor már kinevezi a magyar parlament az új kormányfőt és az új kormányt, ugyanezen a Tillinek, mit mondtam, hülyeséget, bocsánat, Nagy Keresztnek, Svájcból a lemondó levele, de már ilyen fontos volt. Jó, de hát akkor új választási törvény. A választási törvény azt jelenti, hogy szigorítják 45-höz képest az úgynevezett törvénynyel, hát akkor már tényleg megindultak a népbíróságok, és itt van az, amit már az elején említettem, ugye akit fedéssel súlyosabb igazolóbizottsági jelentése volt, akit bélistáztak, aki ellen háborús bűnösként eljárás folyik, aki internált, és akkor már nagyon szépen dele voltak az internálta. Tehát kibővítették azt a kört, amelyet kivontak, mármint kizártak a választó jogosultságból, a választhatóságból. Még két kategóriát 47-ben vagyunk kell megemlíteni. Megvonták a szavazati jogot, az úgynevezett, mindenki ismeri a fogalmat, kitelepítendő vagy már kitelepítés alatt álló, de még itthon lévő svábokból, ugye jól tudom összesen mennyi, valami 174 ezer magyarországi németet ebrudalnak ki az országból. Ekkor, de a Csehszlovákiából, Jóságos Beneség okán van Szlovákiából a magyar menekült áradat, illetve ezt megpróbáljuk enyhíteni valami úgynevezett szlovák-magyar lakosságcsere egyezménnyel. Már érkeznek be a kitelepített svábok helyére, főleg elkörében dunántúli, közép-dunántúli, észak-dunántúli falvakba a felvidéki magyarok, a kitelepített svábok már nem. A felvidékről érkezett magyarok még nem kaptak választási jogot, ugye hát ez többnyire agrár népesség, és hát úgy tudják, azt mondanám a viszont, hogy hát ez bizony igen. Ezek, ha úgy adódott, akkor inkább szavaztak volna a kisgazdapártra, tehát mértékben. Tehát egyrészt szűkítettem a válaszoljogot, másrészt hát fantasztikus demokrácia kezd itt kirobbanni. Nem beszéltem róla, 45-ben a SZEBE meghatározta, hogy az a hat párt, amelyik hat párt pont-pont-pont indulhat a választásokon. Kérem szépen, szabad a gazda, annyi párt indul, amennyi akar, be kelljen egyébként végső fokon egyszer. Az Országos Nemzeti Bizottság ugye engedélyezte, amiből alakult egy Országos Választási Bizottság. Ezt is még szeppen hatósággal, a szövetséges ellenőrző bizottság fennhatósággal alatt. Ha engedélyeznek 10 pártot, és elindul, nem indul a Varankovics féle demokrata néppárt, elindul a Magyar Szabadságpárt. Súlyog Dezsővel elindul a Fejfer Zoltán féle. Magyar Függetlenségi Párt. De ők ugye, ha jól tudom, már a Súlyokék visszalépése után. A Fejfer párt a Súlyok visszalépése után. Igen, de visszatérve csak az, hát kérem szépen, hát itt fantasztikus, mekkora választék van. Slakta Margit katolikus női tábor, bocsánat, nem tudom, ennyi. Csak hogy egyetlen apró probléma van ezzel, hát ennyi eredménye tényleg volt Rákosiék, azt mondanám, bő egy éves munkájának. Ezek a pártok, pártvezetőket tekintve gyakorlatilag mind a független kisgazdapártból váltak ki, szorítattak ki, ugye? Magyarán hát várhatóan a kisgazdapárti szavazóbázist, egyelőre maradjunk, hogy csapolják meg, magyarán ennyi, ha akarom. Jó, igen, a kommunista párt ennyi a szavazata, de azt mondanám, hogy kevés. A szociáldemokratáknak megvan a század eleje óta a maga tradicionális szavazókörlete. Elmozdulhat az a 20-as években látok, attól függ, hogy mennyire volt szigorú, mennyire nem volt szigorú
választójog bizonyos mérték, de hát elnézést, a 4-11% között mozgott, és ennyit hoztak, 17%, mert itt volt a nagy szabadság 45-ben. A nemzeti kisgazda, vagy a nemzeti parasztpárt, ugye, ami a népi írók, tehát népi értelmiség, és az olvasásra is magának azt mondanám időt teremtő, egyébként tiszte, főleg tisztes, és azt mondanám, hogy szakgazdálkodásokat csináló parasztság pártja volt, de hát az egy kis párt volt. Mondtam az előbb 5,7, majd felmennek 7,4-re is, de hát az egy kis. Nem ez a lényeg. Az a lényeg, hogy ezek a pártok bizonylag azt mondanám, meghatározott körből tudtak meríteni, míg a kisgazdapárt, hát miért ennyit kaptak 45-ben? Hát mert ennyire tellett, hát azért nagyon a szavazók többsége úgy gondolta, köszönjük szépen, nem kérünk mi a kommunista pártból, köszönjük szépen, nem kérünk mi a szociáldemokrata, az város, a városokban igen. De fal van, jó, van olyan, hallottuk, szociáldemokrata párt is. A nemzeti parasztpártot meg marhára, hogy mondjam, le tudta darálni. Hát van nekünk egy rendes, tisztességes parasztpártunk, az is parasztpárt, ha akarom, a gazdák pártja, úgy hívják, hogy független kis gazdapárt, Isten haza magántulajdon. Hívószavakkal már, bocsánat, csak ez volt 40-47-ben is a hívószavak. Visszatérve, tehát ha itt pártszaporodása van, az, aki, és ennek megfelelően zajlott, ha úgy tetszik, most már odaugrok a 47-es választási eredmény is, a kommunista párt kapott 5%-kal több szavazatot, most csak a leszavazottakról beszélek, csak azért mondom, mert itt jön majd az igazán érdekes történet. Tehát 800.000 helyet kapott, az már 1.040.000-et, 100 mandátumot ért. A szociáldemokrata párt még annyit se kapott, mint 45-ben, 17-ről jól lementek 14,9-15 alá. A parasztpárt feljött 5,7-ről 7,4%-ra. A kisgazdapárt viszont kérem szépen, a volt 57%-a helyett, hát bizony megkapta a kommunisták 45 után érdemény, 17%, 16,8 körül hozott, de hát mondjuk 17%, na de hát 57 meg 16, hát. De ha elkezdem számolni, amit mondtál, fantasztikus volt, hát úgy választották meg a választási törvény, meg úgy hirdették meg a választásokat, hogy a Barankovicsék azt hiszem 1947. augusztus 5-én tehetik közzé egyáltalán, hogy megindíthatták a lapjukat, megint mondom, mert végre kaptak lakempelagát. Augusztus 5-én tehetik közzé először az ő választási programjukat, augusztus 31-én választás. Tehát ezeknek az új pártoknak egy hónapjuk sincs arra, hogy idézőjelben, hogy minek hívjuk ezt, kampányidőszak, járják az országot, felépítsék magukat, ismertétek. Ehhez képest, pontosan annyit ér el a Barankovics-féle demokrata néppárt, mint 45-ös választáson a kommunisták, 800.000 szavazatjuk van, ez alapvetően egy keresztény párt, bár Mincetti nem nagyon támogatta őket, mert annál, ahogy tetszik, modernebb keresztény pártiságot gondolkodnak. Na de hát, ha belegondolok, a kommunisták után a második legnagyobb szavazat eredménye a koalíción kívüli demokrata néppárt volt, ezt követik majd a felkelék magyar függetlenségi pártja, ugye a maguk a mennyi 15,4%-ával, aztán ott volt az FMDP. Ez egy kis párt, tehát a balokpárt, gyakorlatilag a kommunisták hozzassák létre, hogy még tovább szalámizzam, elnézést a kisgazdapárt. Nagyon leegyszerűsítve mondom, de hát vagy megerősíted, vagy nem, meg aki tudják, ez volt a lényeg. Tehát annyi a lényeg, hogy szétporlattak,
Igen, csak most jön kérem szépen a játék. A játéknak három eleme van, az egyik, aminek ennek a meghirdetett beszélgetésnek a címe, az úgynevezett, mit mondtál, kékszédulás hadművelet, vagy kékszédulás választás, hogy igen. A kommunista párt azért, hogy hát egy kicsit segítsen már még a saját szavazatainak számán, illetve arányán. Ez szintén, de nem, bocsánat, mai napig, én nekem van itt egy lakásom, de választott akarok majd szavazni 3 hét múlva, akkor itt be kell jelentkeznem, és akkor én tényleg választott szavazhatok, mert ott vagyok a családomnál. Úgynevezett ideiglenes választójogi névjegyzéket állították, és milyennek ilyen halványkék színe volt, ezt hívták a későbbiekben úgy tetszett, teljesen legális dolog volt. Igen, csak Jóságos Vass Zoltán eltárs, ugye ekkor már a gazdasági főtanács elnöke, hát úgy gondolta, hogy segíteni kell a párton, minden a gazdasági főtanács alá tartozott már, mint a szeb alatt, az egész újjáépítés. Megint a gazdaság újjáépítése kommunista kézben volt, Vass Zoltán nevéből talán ez kiderült. Hát, jó, elintézte a nyomdával, hogy oké, hát akkor nyomtassunk már néhány ilyen idejénk választójogi névjegyzéket. Jó lenne egy kicsit több tartalékban, mit tudom én, micsoda. Olyan leírásokat is tudunk, hogy Vass végül is 200 000 úgynevezett kék cédulát szavazott. Na most azért mondom, hogy ez semmi, bocsánat, az emlegetett Karcsival egymás mellett kutattuk néha, soha nem értük el, 110-120-ig elmentünk bizonyos levéltárban is azonosítható dolgokban. Mire kellett ez? Hát arra kellett ez, hogy bocsánat, mert te oda valósi vagyok. Ó, menjünk már le Székesfehérvárra, Szent István városa. Ja, fene, innét Pestről kirándulunk egyet, jó van. De ó, hála Istennek úgy jönnek a vonatok, hogy leszállunk, ott van egy szavazóhely rögtön az állomásnál, leszavazunk, visszaszállunk, megyünk tovább, megint leszállunk, a következő megállón, aztán megint megállunk. Estig leszavaztunk 5-ször, és jelent, hát itt a vár, bocsánat, Biankó volt. Kitöltötted, megnézted, hogy hol szálltál le, hogy hova érvényes az aznap. Kerékpárral elindultak pesti vagány kommunista melós fiatalok, és ott jöttek végig felénk, bocsánat. Dunakeszin leszavaztak, Gödön leszavaztak, Vászott leszavaztak, elnézést kora délutánra már kiértek Nagymarosra vagy Zebegénybe, és akkor tényleg ott piknikeztek egyet, megfőzték a paprikás rumpliukat. Igen, csak ha ezt 15-en csinálják, akkor az mondjuk 5-ször leszavazva, 5-ször 10, 50, 75. Na most azért mondom, hogy ha ezt üzemszerűen és módszeresen csinálják, akkor ebből összejött Péter Gábortól úgy tudjuk, aki azt a saját párt vezetésének, Rajtnak és Rákosinak jelentette, hogy körülbelül 55-60 000 a pártunk által felhasznált kék cédulák száma. Hozzáteszem, Jóságos Szakasicséknek, Marosániknak is átadtak állítólag 50 000-et. Most úgy megijedt a Marosán, hogy bezáratta a pártközpont pártszélszek, nem a Marosán, az vakmerőbb vonalna. A szakas, bezáratta a mi a fene páncélszekrényébe, a pártközpont páncélszekrényébe, és úgy tudjuk, hogy a szociáldemokraták nem használtak ebből a kék cédulából, annál is kínosabb lett volna, mert a szociáldemokrata igazságügy miniszter, Arisz István egyik részről, ahogy tetszik, kommunista részről, mint igazságügyi miniszter, a végrehajtásnak, a Rajk László belügyminiszter volt, azt mondanám, a kormányon belül a választások, hát bonyolációmentes lebonyolítás felelős miniszter. Amikor ez a balhé kiderül, másnap Arisz István igazságügyi miniszter lemondott.
Így van. Beadta a lemondását. Szociáldemokrata miniszterek úgy nevetett. Ó, ezt azóta nem tudom, hogy kitalálták-e. Néha az ember úgy érzi egyébként, egy-egy minisztérium működését nézve, néhány a kormányból kitalálták a miniszter sztrájkot. Nem jártak be nem a kommunisták természetesen, nem járták be a hivatalukba, tehát így módon tiltakoztak, hangsúlyozom, parasztpártiak is, a saját baloldali blokkos társaik ellen. Igen ám, és mindenki arról beszél, elnézést, nem tudom én, 75 óta. Egyetlen záró mondat. Ott tartunk, hogy 40, vagy 55-60 ezerre becsül. Igen. Csak az egyéb, ez a kétszédulás csalás, az adminisztratív csalásokkal közel 500 000 embert nem hagytak eljutni az út. Nem kézbesítették ki neki a választói névjegyzéket. Ha kikézbesítették, és visszaadta, kitöltötte, na ezt az egy poént még elmondom, akkor mondta, jó, na de hát igazolja, hogy maga jogosult szavazásra. Hát igazoltam, tessék, ott van. Aha, ez nem elég. Igazolja, hogy a két világháború között nem volt tagja semmilyen fasiszta pártnak. Nem tudom, világos. A nemet, a semmit, tessék, hivatalosan igazol. Ha nem tudtad, ja, hát akkor nincs. Nem közvetítették. 1947. augusztus 31-én választás Győrbe tanítványaim, én magam Pécset megtaláltam levéltárakba. 1947. szeptember 9-e, 15-e között a Magyar Posta dögivel közvetíti, vagy kézbesíti ki, az aktuális adott területen lakó választópolgárnak az ő választói jegyzékét. Hát végül is még csak 2 hét telt el a választás óta. Csak azért mondom, nem mondom végig a történetet, illetve itt lezárom. Az első fordulót, a második fordulót nem mondom már el. Magyarán amennyit összeszámoltam, 467 ezer embert úgy ütöttek el, nem törvény zártak ki, adminisztratív csalásokkal ez a kommunista közigazgatási apparátus, hogy jogosultsága ellenére nem jutott hozzá, hogy ő leadja a szavazatát. Na, így nyerte meg nyögvenyelősen a kommunista párt a maga 21%-ával a választásokat, de hogy ez elég legyen, ezért miután a kékcédulás csalások miatt a Magyar Függetlenségi Párt óvást nyújtott be, a Rákosiék ellenpetícióval nyújtott ugyanazon választási bírósághoz, hogy a Magyar Függetlenségi Párt összes mandátumát tessék megsemmisíteni, mert hogy azok a hamis aláírás, hamis támogató aláírásokkal szerezték meg. Volt választási bíróság. A Rákosi azt mondta, hogy hát ezt nem kéne a véletlenre bízni. Magához rendelte a Magyar Választási Bíróság elnökét, úgy hívták, hogy Major Ákos bíró egyébként, testvérének a nevét még a maguk generációja is ismerhette Major Tamás színészként, egyébként, bocsánat, nem azért mondom, csak mert innét tudják inkább kötni. Hát kérem szépen, a Magyar Választási Bíróságnak nagyon meg kéne fontolnia a döntését, hogy ne sodorják polgárháborúba az országot. A Magyar Választási Bíróság nagyon megfontolta a döntését, a kisgazdapárt egészében 49 képviselőjével zárta ki a magyar parlamentből, helyüket nem töltötték föl. Tessék, miért, mit mondtam? Hülye vagyok. A Függetlenségi Pártot, tehát 411-ről mennyi 555-re redukálódott
az úgynevezett ellenzéki pártok része, tehát ezzel automatikusan arányát tekintve a kormányzó pártok száma emelkedett, és így tudott végül is többségbe kerülni a baloldali blokk. A kisgazdagság 16%-kal már épp csak egy hozzáadott tényező voltak. Tehát amikor azt mondjuk, hogy kékszédulás hadművelet, akkor azt mostanától egészítsék már ki azzal, hogy igen. És annak az 50-60 ezernek a 8x640, 8-szorosával vagy 8x648, 8-szorosával volt nagyobb a kékszédulás csalásoknál az adminisztratív csalások száma, amely ezen átételeken hozzásegítette a kommunista pártot, hogy relatív többségben legyen akaratérvényesítésével az 1947-es választások után. Köszönjük szépen! Nagyon informatív és nagyon sok érdekes gondolat hangzott el. Én még egyet tennék hozzá, számomra a legmegdöbbentőbb adat, hogy ez 670 ezer szavazat volt a függetlenségi pártnak, és az volt az indok, hogy nem tudták az ajánlásokat összegyűjteni. Amikor 670 ezer szavazója volt valakinek, az ajánló szelvényeket nem tudták volna összegyűjteni, tehát hogy az egész logikai bukfenc. Tényleg időnk véget ért, ezért megköszönjük a jelenlétet, a figyelmet, a közreműködést, és a Rubikon Intézet további programjaira is szeretettel látunk mindenkit. Következőre éppen a márciusi eseményekre fogunk emlékezni, többek között Háner Péter tanár úr részvételével március 14-én este ugyanitt, de a következő Rubikon esteket is követni lehet. Javasolom, hogy intézetünk Facebook oldalát tekintsék meg, és kövessék. Köszönjük szépen a közreműködést Gyarmati György főigazgató úrnak, és reméljük lesz még alkalmunk hasonló beszélgetésre. Most pedig a... Tesztelje tudását a Rubikon Próba online történelmi kvízjátékában. Rubikon-próba.com. Ha tetszett a videó, akkor hasonló tartalmakért iratkozzon fel csatornánkra.